Üdvözlök mindenkit Zoltán rádiójavító műhelyében, és ezennel egy roppant egyszerű, nagyon rövid kis hibajelenséget mutatok be. Kollégámnak az unokái előkaparták ezt a körülbelül 40 éves gyerek CB rádiót, ez a 27 meg a környékén működik, be akarták üzemelni, és hát, ahogy várható volt, nem működött. A jobboldali rádió, ami össze van rakva, ez, semmi életjelet nem mutatott, tehát a tápegységnél kezdtem a hibát, ami gyakorlatilag egy méréssel megvolt. Az elemnek a csatlakozója, ez belül itt ebben a kis műanyag borítás alatt el volt szakadva. Azt visszaforrasztva, a rádió tökéletesen működött. A másik egy nagyon picivel bonyolultabb volt, mutatott már némi életjelet magáról, de nem igazán volt. Kimenő teljesítmény volt, halk volt, de egy picit recsegett. Klasszikus rádiójavítási megoldással, ugye kezdjük hátulról a javítást a hangszóró felől. Ugye egyből látható itt a jobb felső sarokban ez a kis hangmodul, ez a KA2201-es IC-vel, körbe elektrolit kondikkal, 40 éves készülékről beszélve, neki fogtam kimérni a kondenzátorokat, hát egyből ki is jött, hogy két elektrolit kondinak az ESR-je az nullával volt egyenlő, illetve megmérhetetlen volt. Azokat kicserélve rögtön kezdett életjeleket mutatni a rádió, de még mindig voltak vele gondok. És ahogy forgattam a panelt, hát hol működött, hol nem működött. Kiderült, hogy ennek a tápcsatlakozójában is volt valami probléma, konkrétan az egyik érintkező volt leszakadva, hát egyszerűen fogtam és visszaforrasztottam a helyére, és onnantól kezdve a rádió fölé lett. Meg is mutatom. Ugye bekapcsoljuk mind a kettőt. Ugye a szkópon lehet majd látni, hogy van jel, van kimenő jel. A másik rádión is, ha meghallgatjuk, akkor lehet hallani a vételt. Hát egy pici gerjedés, csökkentünk az antennán. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Tehát így már rögtön jobbat mutat. Ez egy nagyon egyszerű eset volt, a többiek majd bonyolultabbak lesznek. Sziasztok!